Amennyiben a kivizsgálások során kiderül, hogy szükség van pszichoterápiára, többféle lehetőség közül lehet választani. A megbetegedéshez gyakran egy diszfunkcionális gondolkodásmód vezet, és a gyógyulás folyamata ennek a gondolkodásmódnak az átalakulásával történik. Nagyon hibás az a gondolkodásmód, amikor az emberek másokra mutogatnak. Az én részességet nem vállalják föl, hanem kivetítik a saját magukban levő negatív tartalmat a másikra, a külvilágra, és ez az, amikor mindig a másik hibás valamiért. A főnök, az apám, az anyám, stb. Tehát az én részesség felvállalása első lépésként már a gyógyulás folyamatát jelenti, akkor második lépésben bizony rosszul érezzük magunkat, harmadik lépésben kitaláljuk, hogy hogyan korrigálhatnánk, hogy máskor hogy csinálhatnánk másképpen, és negyedik lépésben nagyon fontos, hogy meg tudjunk bocsátani magunknak, tehát meg tudjuk bocsátani azokat a hibákat, amelyeket elkövettünk. És számomra ez egy lépcsőfok, egy fejlődési lépcsőfok, és ez vezet a gyógyulás felé. Az egyéni terápiában 2 módszert alkalmazunk. Az egyik az aktív analitikus módszer, amely azt jelenti, hogy beszélgetünk az élet számos területéről, és megpróbálunk kapcsolatot találni a gyerekkorban átélt történések és a jelen történések között. És ilyen módon átdolgozzuk a negatív élményeket, és a páciens integrálja ezt a jelenlegi életébe. A másik egyéni terápiás módszer az hipnoterápia, ami gyakorlatilag módosult tudatállapotban zajlik. A csoportos módszerek közül 3 közül lehet választani. Az egyik az autogén tréning, amely megtanít ellazulni, a másik az MBSR, amely egy meditáción alapuló csoportos módszer, a harmadik pedig egy Wake nevű módszer, amely kognitív, tehát gondolkodási folyamatok változtatásával próbál segíteni a pácienseknek.